Sziasztok! Ma a befektetési egységhez kötött, azaz a Unit Linked életbiztosítást ismerhetitek meg. Ennek alapját a hagyományos életbiztosítás képezi, amelynél csak akkor kapsz pénzt a biztosítótól, hogyha a biztosított meghal. Az ügyfelek egy része ezt kidobott pénznek érezte, elvégre bár nagy összeget kapsz halál esetén, de jó esetben nagyon sokáig fizeted a díjat. Így már rég felmerül az igény, hogy egy adott idő után kaphassanak vissza pénzt. Ezt hívják úgy, hogy elérésre is fizessen a biztosító. Azaz, ha egy viszonylag messze levő, előre megadott időpontot elér a biztosított úgy, hogy a szerződés is, és egyben a biztosított is életben van, akkor jár neki egy adott összeg. Ezek voltak a vegyes típusú életbiztosítások, amelyekkel néhol még ma is találkozhatsz. Ezeknél az ügyfél pénzének jó része ténylegesen a szolgáltatási díjra ment el, vagyis a sima kockázati életbiztosítási díjra, és egy fennmaradó kicsi részt fektették be egy nagyon biztonságosnak tekinthető konstrukcióba. Bár jól hangzik a biztonság, de ez egyben azt is jelenti, hogy a hozamkilátások sem túl magasak. Itt a biztosító előre megmondja az ügyfélnek, hogy a kötéstől számított általában 20 év leteltével mekkora összegre jogosult. Mivel itt garanciát vállalt rá a biztosító, ezért nem ad túl nagy mozgásteret. A felkínált befektetési lehetőségek kockázati szintjük szerint alapvetően a konzervatív vonalat képviselik még akkor is, hogyha neve dinamikus. Ezzel a megoldással eléred azt, hogy ha van egy meglévő életbiztosításod, amely tragédia esetén fizet neked, és ha nem történik baj, akkor valamennyit visszakapsz. Tekintheted ezt úgy, hogy a visszakapott pénz egyfajta árengedmény. Valódi befektetésként viszont pont amiatt nem kezelném a vegyes típusú életbiztosítást, mivel jellemzően az infláció alatt teljesít. Ekkor számszakilag ugyan gyűlik a pénzed, a vásárlóereje viszont csökken. Egy befektetéstől pedig pont azt várod, hogy a vásárlóerő minimum szinten maradjon, vagy éppen növekedjen. És ezt pontosan tudták azok, akik létrehozták a befektetési egységhez kötött életbiztosítást. Ez a típusú befektetés már az 1950-es évektől létezett, de Magyarországon csak az 1990-es évek közepétől terjedt el. Ennek lényege, hogy a kockázati életbiztosítást csak egy nagyon minimális részben tartalmazza a szerződés. A többi befizetett összeget a választásodnak megfelelően befektetik, így itt már jó esélyed van arra, hogy minimum értéken tartsd a pénzedet, vagy éppen gyarapíthasd is. Adott esetben itt is sok időről beszélünk, így a felhalmozott tőke is nagy tud lenni. Ennek megfelelően a Unit Linked életbiztosításokat forgalmazókat a Magyar Nemzeti Bank és a MABIS is felügyeli, az itt elhelyezett pénzedet pedig a BEVA védi. Hangsúlyozom, hogy csak akkor áll helyt a BEVA, hogyha pénzed bűncselekmény miatt tűnik el, akkor már nem, hogyha te magad hozol rossz befektetési döntést. Nézzük meg, hogy hogyan működik a Unit Linked biztosítás. A biztosító a biztosítási szerződési díjból levonja az életbiztosítás és egyéb igényelt szolgáltatások díját, valamint fedezi a saját működési költségeit. A többit befekteti önálló befektetési politikával rendelkező, elkülönítetten kezelt befektetési alapokba. Természetesen itt nem hasraütésszerűen választ a biztosító, az alapválasztás döntését rád bízza. A te hasznod a befektetési alapokon elért hozam. Itt a pénzed nem forintban vagy más devizában van nyilvántartva, hanem befektetési egységben. Innen van a konstrukció neve. Amikor befizetsz, akkor az árfolyam függvényében valamennyi darab befektetési egységet vásárolsz, forintban ezek aktuális értékét láthatod. A darabszámok meg az árfolyamok hallatán sok ember megijed, pedig nem bonyolult. Ugyanúgy működik, mintha a boltban vásárolnál bármit, mondjuk akár kenyeret. Annyi különbséggel, hogy a befektetési egység 20 év alatt sem szikkad meg. Nézzünk rá egy példát. Tegyük fel, hogy minden időpontban 100 egységnyi összegből vásárolsz befektetési jegyet. Ugyanúgy, mint ahogy a kenyérnek az ára is változhat a boltban, a befektetési alapárfolyama sem egy állandó valami. Annyi darab befektetési egységed lesz, amennyi a 100 egységnyi pénzedből kijön. Ugyanúgy, mintha kenyeret vennél, annyi darabot vihetsz haza, amennyit az adott áron ki tudsz fizetni. Amikor folyamatosan vásárolsz, mindig eltérő árfolyamon fogod megkapni a befektetési egységeket. Ezeket a kivonatodon fogod látni. Rajta lesz a kimutatáson, hogy melyik eszközalapban hány darab befektetési egységed van, és az aktuális árfolyamon mennyit ér. Amikor úgy döntesz, hogy neked mégis a pénz kellene inkább, akkor a már meglévő, felhalmozott egységeket teszed pénzé az aktuális árfolyamon. Ha ez az árfolyam magasabb, mint amin megvetted, akkor nyersz rajta. Ha viszont rosszul választottál kiszállási pontot, akkor akár veszteség is érhet téged. Ez azt jelenti, hogy a befektetett pénzedet többszörösen is visszakaphatod, de azt is, hogy még annyit sem, mint amennyit befektettél.
Erről bővebben a cost average témakörében mutató részben már volt szó, a videót itt tudod megtekinteni. Felmerülhet benned a kérdés, hogy ha ettől függ a hozamod, akkor mégis mire számíthatsz? Az elérhető hozam függ attól, hogy éppen melyik befektetési alapba fektettél, és mikor kérdezed az értékét. Az alacsony hozamú befektetési alapárfolyama kisebb valószínűséggel jelent neked veszteséget, de a szerződés költségeit, valamint az inflációt sem biztos, hogy ki tudod velük termelni. Míg egy magasabb hozamkilátással rendelkező eszközalappal ezt meg tudod valósítani, itt már csak arra kell figyelned, hogy egy esetleges piaci visszaeséskor ne ess pánikba. Nézzük meg a unit-linked biztosítás jellemzőit. A legelső jellemzője a futamidő. Mind az egyösszegű, mind a folyamatos díjas szerződések is indíthatóak élethosszig tartóan, valamint előre meghatározott futamidőre. A tartalmas biztosítás esetében a biztosításod az előre meghatározott időpontban lejár. Ekkor lehetőséged van eldönteni, hogy hogyan kéred vissza a pénzedet. Egy összegben szeretnéd, vagy járadék formájában. A járadék annyit jelent, hogy minden egyes időpontban egy kicsike részt veszel ki belőle egészen addig, amíg az el nem fogy. Kötelezően tartalmas, folyamatos díjas unit-linked életbiztosítás például a nyugdíjbiztosítás. Az élethosszig tartó, azaz a whole life biztosítás módozatnak nincs előre rögzített lejárati dátuma. Ez viszont nem jelenti azt, hogy soha nem férsz a pénzedhez, elvégre teljes vagy részleges visszavásárlásra itt is van lehetőséged. Biztosítási díj gyakorisága szerint beszélhetünk egyszeri díjas, illetve folyamatos díjas szerződésről. Az egyszeri díjas szerződésnél a szerződés megkötésekor csak az induláskor vár tőled pénzt a biztosító. Folyamatos díjas szerződés esetén az általad megadott időközönként, azaz havonta, negyedévente, fél évente vagy évente várja tőled azt az összeget a biztosító, amit aktuális díjként megjelöltél. Akár folyamatos, akár egyszeri díjas szerződésekhez kapcsolódhat az eseti számla. Ennél te döntöd el, hogy mikor és mennyit fizetsz, valamint azt is, hogy onnan mikor és mennyit veszel ki. Az eseti számla egy plusz számlájegy kiegészítése a főszámlának, külön sajnos nem elérhető. Fussuk át egy pár szóban a befektetési egységhez kötött életbiztosítás költségeit. Költségek szempontjából szükséges, hogy megkülönböztessük a 2017. január 1-e előtt, illetve az ezután létrejött folyamatos díjas biztosításokat. A 2017. január 1 előtt létrejött szerződésekkel bár egyre ritkábban találkozni, de még mindig léteznek. Ekkor az első 2-3 évben befizetett díjból képezték az úgynevezett kezdeti egységeket, az ezutáni befizetésekből a felhalmozási egységek jöttek létre. A kettő között költségben volt nagy különbség. A felhalmozási egységekből csupán a vételi eladási költségeket, valamint adminisztrációs költségeket, illetve egyéb nem jelentős tételeket vontak. Ezeket az egységeket bármikor visszavásárolhattad, nem vonatkozott rájuk a visszavásárlási tábla, azaz 100%-ban megkaptad az értéküket. A kezdeti egységekből a visszavásárlási táblában meghatározott ideig, azaz mondjuk 10-15 évig vonták a költségeket, amely a szerződés leginkább folysúlyos költséghányada. Ezt folyamatosan vonták, de mindig csak egy kicsi részt, így számodra kevésbé lett ez megterhelő. Ha te idő előtt díjmentesítetted, vagy felmondtad a szerződésedet, a visszavásárlási tábla szerint levonták tőled a még le nem költségelt részt. Ha a visszavásárlási táblázat azt mondta, hogy abban az évben mondjuk 50% a visszavásárlási érték, akkor ez jellemzően nem azt jelentette, hogy a szerződésed felét kapod meg. Nyilván, ha te nem fizettél be felhalmozási egységet, akkor ez pont azt jelentette, mivel az 50% a kezdeti egységre vonatkozott. Normál esetben az annyit jelent, hogy a kezdeti egységeket az aktuális értékükön, azaz a hozamaikkal együtt 50%-ban kapod meg, a felhalmozási egységeket a hozamaikkal együtt pedig teljes egészében. Ha ügyesen forgattad a pénzedet és jó időpontban szállsz ki, akkor az sem kizárt, hogy a levonások után is több pénz marad a zsebedben, mint amennyit befizettél. 2017. január 1-től viszont változás lépett életbe. Az addigi unit-linked biztosítások legelső szériája eddigre akár már 20 év fölött is járt, így a folyamatos termékfejlesztések miatt a költségek a végtelenségig bonyolultá váltak. A Magyar Nemzeti Bank átláthatóbb költségstruktúrát szeretett volna látni, valamint jóval alacsonyabb TK mértékeket írt elő. Amíg korábban nem volt ritka a 10-12%-os TK mérték sem, azaz ennyit átlagban ki kellett termelned a futamidő alatt minden évben ahhoz, hogy ne legyél veszteséges, manapság már a 4% is majdnem sok. A Magyar Nemzeti Bank amúgy jogos elvárása miatt szükség volt az átalakításra, ebből jött ki az,
hogy a visszavásárlási táblát megszüntették, és az első 2-3 év befizetéseiből azonnal le is költségeli a biztosító azt a részt, ami a szerződés fenntartásához szükséges. A 3. év utáni befizetéseknél szintén fent áll az, hogy már jelentős költségek nem terhelik. Ennek a módszernek az előnye, hogy ami a számládon megjelenik egyenleg, az tényleg a tiéd. Ha visszavásárlás mellett döntesz, akkor lekérdezés és utánajárás nélkül is fogod tudni, hogy mennyit kapsz készhez. A 2017 előtti szerződésektől eltérően itt már nagy meglepetés nem ér. A hátránya, hogy bár jóval kisebb költségelvonással jár, de ez a levonás az elején jelentkezik, és emiatt nagyon nagy mínuszt jelent. Elvégre itt 10-15 év költségeit fizeted ki 3 év alatt. Ha nem vagy felkészülve arra, hogy az könnyen jelentheti neked az első évben, hogy a befizetett 100 forintonként csak 20 lesz a számládon, akkor a szívedhez vágyulsz el. A jó hír, hogy ez később kiegyenlítődik, és olyan időtávon, amire ténylegesen kötötted, már van egy átlátható és nagyon jó költségszerkezetű számlád. Beszéljünk egy pár szót a Unit-Link biztosítás adózásáról. A befektetések adózásáról már korábban volt szó, az erről készült videót itt érheted el. Ugyanez érvényes a Unit-Link biztosítás adózására is. Itt a befektetési egységhez kötött biztosítás adózása függ attól, hogy folyamatos díjas vagy egyszeri díjas megoldásról beszélünk. Alapvetően itt az elért növekedés után fogod a kamatadót fizetni, ami nem más, mint a személyi jövedelemadó. Nézzük meg, hogy hogyan férhetsz a pénzedhez. Alapvetően 3 lehetőséged van. Az első a lejáratkori kifizetés. A határozott ideig tartó Unit-Link biztosítások a lejáratokat követően nem futnak tovább, hanem a biztosító a számlán levő összeg aktuális értékét kifizeti neked akár egy összegbe, akár pedig járulékként. A második lehetőséged, hogy te magad kéred a visszavásárlást. Lehetőséged van arra, hogy a számlád aktuális egyenlegéig pénzt hív vissza a szerződésből visszavásárlási kérelem benyújtásával. Ekkor vedd figyelembe az aktuális árfolyamokat, valamint az esetleges adóvonzatokat is. A biztosító előírhatja, hogy a számlán kell hagynod egy minimális összeget, vagy a számla végleg megszűnik. A harmadik lehetőséged a haláleseti kifizetés. A biztosított halálakor mind a teljes élethosszig kötött, mind a tartalmas Unit-Link szerződés megszűnik. Ekkor a biztosító kifizeti a számla aktuális értékét, valamint az életbiztosításként is szolgáltatja a szerződésben meghatározott összeget. Nézzük meg a Unit-Link szerződés rugalmassági pontjait. Itt alapvetően akár 10 éves időtartamról is beszélhetünk, így alapvetően fontos az, hogy ne legyen kőbevésve minden pontja a szerződésnek. Az első rugalmassági pont a testre szabhatóság. A befektetéseknél van egy örök szabály. A hozam, a hozzáférhetőség és a biztonság alkot egy olyan háromszöget, ahol mind a 3 egyszerre nem lehet a tiéd. A Unit-Link biztosításnál van lehetőséged arra, hogy ne teljes mértékben kelljen egy pontot elengedned, hanem csak bizonyos mértékben valamely más pont javára. A második rugalmassági pont az örökölhetőség. A befektetési egységhez kötött biztosításodon elhelyezett összegnél tragédia esetén a haláleseti kedvezményezett a bejelentés után rövid időn belül megkapja az itt elhelyezett összeget és a haláleseti szolgáltatást is. Azaz nem tartozik az örökösödési eljárás alá, és nem is adóköteles. A harmadik rugalmassági pont a futamidő alatti módosíthatóság. A folyamatos díjas szerződések jellemzően akár 10-15-20 évre is indíthatóak, de egy egyösszegű szerződésnél sem ritka a 10 év fölötti futamidő. Egy ekkora időtávot viszont senki nem lát előre. Ennek megfelelően szükséged lehet arra, hogy a díjfizetést akár véglegesen, akár csak ideiglenesen megállítsd, majd kedved szerint újraindítsd. Ugyanígy van lehetőséged arra, hogy a díjfizetés mértékét és ütemét is meghatározd. A negyedik rugalmassági pont a hozzáférhetőség. A nyugdíjbiztosítástól eltekintve a Unit-Link biztosításokból a futamidő lejárata előtt is tudsz pénzt kivenni. Természetesen ennek megvan az esetleges díja és adóvonzata, a pénzed viszont nincsen bebetonozva. Nézzük meg, hogy mire figyelj a befektetési egységhez kötött életbiztosításnál. Az első a befektetési alapok hozama. Bár a befektetési alapok múltbéli hozama a jövőre nézve csak tájékoztató jellegű, az viszont mindenképpen sokat mond, hogyha eddig sem tudták teljesíteni az általad elvárt hozamszintet. Ez az elvárt hozamszint nem kell, hogy elrugaszkodott legyen. Legtöbb esetben egyrészt minimálisan a szerződés saját TK-mértékét várod, azaz legalább ne veszíts a pénzeden, másrészt az infláció mindenkori értékét várod, azaz tartsa meg a vásárló erejét. Ha ez a kettő sem tud az adott szerződésen belül teljesülni, akkor vagy nézz másik szerződés után, vagy másik biztosítótársaság után.
A másik, amit mindenképpen figyelj, az az időtáv. A befektetési célok többnyire hosszú távon valósulnak meg. Mivel a rendszeres díjas változatoknál a költségek döntő többségében a futamidő elején vonják le, így erre a módozatra kiemelten igaz, hogy az időtávokat tarts szem előtt. A szerződés idő előtti megszüntetése akár azt is jelentheti, hogy közel sem kapsz vissza annyi pénzt, mint amennyit befektettél. A harmadik pont, amit figyelned kell, az a kockázatkezelés. A befektetési alapok önmagukban is több eszközből tevődnek össze, ezzel létrehoznak egy diverzifikált portfóliót. Ha te tovább szeretnéd csökkenteni a saját kockázatodat, akkor lehetőséged van befektetési alapból is többet választanod egy adott szerződésen belül. A választás előtt vagy kérj szakértői segítséget, ha szeretnéd akár tőlünk is, vagy alaposan olvasd el az adott alap befektetési politikáját és kockázati szintjét. A negyedik, amit mindenképpen tarts szem előtt, az a portfóliókezelés. Akár indulásnál, akár menet közben is dönthetsz arról, hogy mennyire szeretnéd aktívan kezelni a pénzedet. A legtöbb esetben lehetőséged van úgy dönteni, hogy egyáltalán nem szeretnél aktívan foglalkozni a pénzeddel. Ekkor, mint a portfóliók és menedzselt eszközalapok állnak a rendelkezésedre. Ez nem jelenti azt, hogy felé se kell szagolnod, csupán azt, hogy szakemberek kezelik helyetted a pénzt. Mivel hosszú távú befektetésekről beszélünk, élethelyzeted és céljaid időközben változhatnak. Épp ezért a biztosítók lehetőséget biztosítanak arra, hogy évente 1-2 alkalommal díjmentesen változtass a portfóliód összetételén. Ha változtatsz, az a már befizetett díjakra vonatkozik, így az újonnan beérkező pénzekről külön kell nyilatkoznod. Ejtsünk egy pár szót a befektetési egységhez kötött életbiztosítás kockázatairól is. Mint minden befektetésnek, ennek is van kockázata. A legelső ilyen a befektetési kockázat. Lehetőséged van saját kockázati szintednek megfelelő portfólió összeállítására is. A befektetésed értékét alapvetően a befektetési egység árfolyamának alakulása határozza meg, ettől függően hozhat nyereséget, de akár veszteséggel is járhat. Tarts szem előtt, hogy a magasabb kockázati szint magasabb hozamot is jelenthet, de ami igaz fölfelé, az igaz lesz lefelé is. Azaz, ugyanennyi veszteségi lehetőség is benne van. Ezt a megfelelő időterv kiválasztásával fogod tudni kiegyensúlyozni. A második kockázat az a deviza árfolyamok kockázata. A befektetési alapok közül sok nem forintban van nyilvántartva. Ezek a méretgazdaságosság miatt valamely nagyobb alapkezelőn keresztül vannak kezelve, így általában dollárban vagy euróban van kifejezve az értékük akkor is, ha te forintot fizettél be. Ez a te számodra annyit jelent, hogy a befizetésnél a magasabb deviza árfolyamon kevesebb befektetési egységet tudsz venni, kifizetésnél viszont ugyanazon egységet drágábban adod el, azaz több pénzt kapsz vissza. A harmadik kockázat a TKM szerepe. A TKM-ről korábban már készült egy rész, ezt teljes terjedelmében így tudod elérni. Most csak dióhéjban nézzük át, hogy mit érdemes tudni a Unit-Link életbiztosításnál a TKM-ről, és miért hozom a kockázatoknál. A TKM egy tájékoztatási célt szolgáló egyszerű mutató, amely egyetlen százalékos érték segítségével fejezi ki a típus példában bemutatott biztosítás költségeit. Puritán módon megfogalmazva a TKM megmutatja, hogy a példabeli feltételekkel mekkora átlaghozamot kell elérned a teljes futamidő alatt ahhoz, hogy a befektetett pénzedet visszakapd. Ez viszont a Unit-Link életbiztosításnál csak egy tulajdonság, egy elméleti mutatószám. Fontos ugyan, összehasonlíthatóságot is nagyban segíti, de nem az egyetlen tulajdonság a szerződésnek. Így mielőtt csak és kizárólag a létező legalacsonyabb TKM érték alapján választanál, nézd meg a szerződésed alaposan és az összkép alapján válasz. Szerződéskötés előtt a következőket mindenképpen nézd át. Legelőször is a saját céljaidat. Sokkal könnyebb a célhoz eszközt keresni, mint fizetni valamit hosszú időn át, amiről nem tudod, hogy minek is van. A második a pénzügyi befektetési ismereteid, valamint a kockázatvállaló képességed. Bár az ismereteid idővel változnak, vélhetően gyarapodnak, de anélkül, hogy tudnád, hogy mit nem tudsz, a saját kockázatvállalási szintednek megfelelő megoldást nagyon nehéz találni. Ebben segítséget nyújt az igényfelmérő kérdőív, amely a szerződéskötés kötelező kelléke. A harmadik, amit mindenképpen nézzed, az a saját anyagi lehetőséged és egyéb pénzügyi kötelezettséged. Egy magasabb indulódíjjal rendelkező folyamatos szerződés lehet akár egy kedvezőbb költségszerkezetű VIP megoldás is, amely számodra előnyös lehet. Ekkor nem árt tudnod, hogy ez belefér a keretbe, vagy más kötelezettségek rovására megy. A negyedik, amit mindenképpen nézzed, az a szerződésnek a tulajdonságai, azaz a díja, a tartama, a befektetési lehetőségei és költségei együttesen.
Korábban már volt szó a TKM értékről, de láttuk azt, hogy nem ez az egyetlen szempont a döntésnél. Nézz át több lehetőséget is a piacon, akár ugyanannál a biztosítónál, akár egy másiknál. Ha kéred, akkor segítünk választani. Zárszóként nézzük meg, hogy kinek javasolt és kinek nem a unit-linked biztosítás. Semmiképpen nem javaslom neked a unit-linked biztosítás egyetlen formáját sem, hogy ha arra vágysz, hogy kizárólag váratlan tragédia esetén fizessem. Azaz neked nem befektetés, hanem kockázati életbiztosítás kell. Ekkor az időtávok, valamint a befektetési rész miatt számodra ez a forma túl drága lehet. Nem neked való unit-linked biztosítás akkor sem, hogyha rövid távra, bizonytalan megtakarítási idővel tervezel. Ha nincs még célod, vagy nem tudod, hogy mennyi időre tudod az adott összeget félretenni, attól még a szerződési feltételek rád is vonatkoznak. Azaz várhatóan nagy veszteség érhet téged, ha nyereséget is érsz el, akkor is túl nagy terhet vállalva kapod azt meg. Szintén nem neked való unit-linked életbiztosítás, hogyha egyszerű, kockázatmentes, teljesen kiszámítható hozamot nyújtó megtakarítási lehetőséget keresel. A kockázatmentes befektetés jól hangozhat, viszont a hozama jellemzően nem éri el az infláció mértékét, valamint a unit-linked biztosítás TKM mértékét sem feltétlenül tudnád bele kitermelni. Így, ha te erősen kockázatkerülő vagy, akkor ez a megoldás nem neked szól. Jól jársz a befektetési egységhez kötött biztosítás számodra is optimális verziójával, abban az esetben, hogyha hosszú távra tervezel. Ekkor ugyanis van a pénzednek lehetősége hosszú távon dolgozni és a kamatos kamat hatásait kihasználni. Szintén jól jársz a unit-linkkel, hogyha szeretnél a befektetésre nyerességet elérni, és ennek érdekében hajlandó vagy bizonyos kockázatot is vállalni, viszont még nem kezeled profi módon a pénzedet. Ha teljesen profi módon kezeled a pénzedet, akár használhatsz TBS számlát is, ahol te magad határozod meg, hogy melyik egyedi részvénybe fekteted a pénzedet. Amíg ezt a szintet nem érted el, addig inkább tervezz biztonságosabb konstrukcióval. Szintén neked való unit-linked biztosítás, hogy rugalmas megoldásokat keresel az élethelyzetednek megfelelően. Akár a befektetéskezelés módja, akár a befektetés üteme szerint szeretnél változást, a unit-linked biztosításon keresztül van arra lehetőséged, hogy ezt megkapd. Iratkozz fel a csatornára, hogy elsőként kapj el hírt a frissítésekről, és lájkold a videót, hogyha tetszett.